vízzászlóval. Esküd! Hössz! Én, Huby Tamás hadnagy, esküszöm, hogy a Magyar Köztársaság hűséges tisztje leszek. A Magyar Köztársaság függetlenségét, az állampolgárainak jogait bátran, az alkotmány és más törvények betartásával és betartatásával, a rám bízott katonák és fegyverek erejével, életem árán is megvédem. A katonai ismereteket elsajátítom, alárendeltjeimet a honvédelem feladatainak ellátására felkészítem. Előjáróim parancsainak engedelmeskedem, alárendeltjeimet jogaik tiszteletben tartásával vezetem, róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. Isten engem úgy segéljen. Az esküt előmondó tiszt Huby Tamás hadnagy volt, aki kiválóan végzett és repülésirányító szakon. Első beosztása Veszprémben lesz vadászirányító munkakörben, és hadd említsem meg a vezénylő parancsnokot is, dr. Hajdú István ezredest, a hadtudományi kar dékányát. Felkészülés során nekem elmondta, hogy számára ez váratlanul jött rendkívüli megtiszteltetés, hogy vezénylő parancsnok lehet. 30 éve pontosan ezen a napon őt is itt avatták hadnaggyá. Tehát ez számára azt hiszem kétszeresen emlékezetes nap. Az eskü szövegét mondó hadnagy most adja át a köztársasági elnöknek azt a bizonyos ívet, amelyet valamennyi tisztársa aláírt. És megkaptuk a választ valóban az eskü szövegéből arra, amiről beszéltünk korábban, hogy mire is esküsznek. Mi lesz most ővelük? Tudhatják már pontosan, most, hogy letették az esküt, hogy mi a tisztek a pályájuk során a honvédség részéről támogatásként értek volna ilyen szociális juttatásra? Vagy? Igen, ugyancsak a reform szándékaihoz és gondolataihoz kapcsolva talán már a közvélemény is hallott róla, hogy több olyan szociális jellegű és szándékú intézkedés is történt az úgynevezett humán csomag keretében, ami a tisztek lakáshoz jutását, elhelyezkedését, egyéb feltételeinek javítását, a pályálhagyók vagy a nyugdíjasok gondozását, a családok összetartását, és így tovább segíti. Tehát egyre erőteljesebb lesz ez a trend a honvédségen belül, hogy a munkavállalót, a tisztet, tiszthelyettes szerződéses vagy hivatásos állományút magáénak tekintse a hadsereg, és segítse őt a pályán maradásban és a pályán az előre jutásában. Tehát több ilyen célú csomag és program van kidolgozás alatt, illetve már bevezetve a Magyar Honvédségben. Én ezt akartam kérdezni, hogy hol tart most, tehát mi az, ami már megvalósul? Igen, tehát például a lakásépítési program hosszú éveken keresztül gondolt, a szolgálati lakások megvásárlásával kiürültek bizonyos helyőrségek, tehát nem maradtak olyan lakások, amelyeket a fiatal tisztek elfoglalhattak volna megfelelő feltételek mellett természetesen. Nos, most a honvédelmi kormányzat igyekszik ezt a programot újra
föléleszteni és bevezetni a gyakorlatba. Közben megalakult a díszmenet, és most akkor díszlépésben elvonulnak a köztársaság lobogója és a legfőbb közjogi méltóságok előtt, tehát most akkor megnézhetik a kedves nézők is, hogy mennyire tanulták meg a díszlépést az ifjú tisztek. Jelentem, tudták a hadnagy úrhölgyek is, ahogy néztem az előbb. Egyébként, ha már Éva az előbb értett okokból itt firtatta a hölgyeket, tessék mondani, közülük kinek van ma Magyarországon a legmagasabb rendfokozata? Tehát mondjuk van-e hölgytábornok már? Hölgytábornokról még nem tudok, de egy hölgyet örömmel említhetek meg, Bolgár Judit ezredes asszony, aki egyetemi professzor, a tanszékvezető. Tehát ő például több hölgy is van már ezredesi rendfokozatban, de tábornokról még nem tudok. Hát ez a bizonyos idő, amiről az előbb beszéltünk, ez még vár rájuk, hogy az előrejutásban Nem kell sokat várni, előfordul valószínű a Magyar Honvédségben.